Sziasztok! Én Renátó vagyok, a mai videó pedig a Redmi Buds 6 fülhallgatóról fog szólni, ami 49 decibeles aktív zajszűrést, 2 meghajtós kialakítást, térhangzást és 42 órás üzemidőt kínál, mindössze 20 000 forintért. Hogy ne csak mindig a drága csúcstermékek kerüljenek szóba a csatornán, ezért most nézzük is meg, hogy mit tud ennyi pénzért a Redmi. Kezdjünk! A kicsomagolással kezdem, a dobozt kinyitva 4 dologgal találkozhatunk, a kézikönyves füzetecskével, 2 szilikonharanggal, ezek S és L-es méretűek, egy USB A-C töltőkábellel, valamint magával a tokkal, benne a fülesekkel. Fehér színben érkeztek hozzám, és kivéve a füleseket láthatjuk, hogy hagyományos, agybadugós formáról lesz szó. Az üzembehelyezés pofon egyszerű, legyen az iOS vagy androidos eszköz, a Xiaomi Earbuds alkalmazást kell letölteni, elindítani a keresést, és a nyitott tok mellett egyből meg is találja a Xiaomi Buds 6-ot. Egyből egy szoftverfrissítést kínál, illetve ingyenes Spotify Premiumot reklámoz az app, itthon ugyanis 2 hónap jár a Redmi Buds 6 mellé. Maga a forma az eléggé hasonlít az AirPods-okra, körülbelül ugyanazt a dizájnt kapjuk egy kicsit nagyobb méretben, nézzétek csak, megszólalásig hasonlóak. A különbség az oldalán szembetűnő, a Redmin van egy dekorcsík, na meg alapvetően a Redmiből a fehéren kívül van korallzöld és fekete is. A kialakítás IP54, tehát por és izzadásálló szabvány tud, esőben vagy edzés közben nem lesz bajuk. A tok kialakítása ötletes, nem csak sima LED visszajelzője van, hanem van rajta egy LED-csík, ami mutatja a töltöttségi szintet is. Nézzük a hardware-t, mint már említettem, 2 meghajtós kialakítása van egy 12,4 mm-es titán és egy 5,5 mm-es mikro piezoelektromos kerámia egysége. Bluetooth-ból belekerült az 5.4-es szabvány is. Veszteségmentes high-res audio szabványt viszont ennyi pénzért nem kapunk, nincsen LDAC, AAC vagy SBC szabvánnyal csatlakozik a telefonhoz, valamint ahogy próbálgattam, elég nagy a késleltetése, emiatt nem ideális gamereknek, inkább a zenehallgatáson van a fókusz. Az ACC kódek ellenére viszont meglepően jól szól, van basszus is, és a magasak is tisztán szólnak. Hát tényleg eléggé meglepődtem. Persze, hogyha egymás után próbálom a 6-szor ennyibe kerülő AirPods Pro-val, akkor érzem a különbséget, mert kevésbé részletes hangzást biztosít, főleg, hogyha sok a hangszer, például klasszikus zenéknél, de hogyha a Redmin hallgattam a zenét órákon keresztül, akkor meg is szoktam, és egyáltalán nem volt hiányérzetem. Ráadásul arra is van lehetőség, hogy a hangzást megváltoztassuk előre beállított profilok segítségével, de teljesen egyedi is létrehozható a hangszín szabályzó segítségével. És még 360 fokos térhangzás is van, ez filmeknél jól jöhet, de zenéknél azért érezhetően torzít a hangzáson. Tényleg meglepően szépen és részletesen szól, és nagyon hangos is tud lenni. Hogyha olyan valaki veszi ezt, aki nem használt előtte high-end fülest, akkor neki biztosan nem lesz hiányérzete. Ahhoz képest, amennyivel olcsóbb, nincsen olyan óriási nagy különbség a prémium termékekhez képest, hogyha a hangminőségről van szó. Hogyha a zajkioltásról beszélünk, akkor azért itt nagyobb a különbség, teljesen zárt módon is behallatszik a külvilág elég rendesen, de érezhetően tompítja a külső zajokat, fehér zaj pedig csak akkor érzékelhető, hogyha éppen nem hallgatunk rajta semmit. Megszüntetni nem fogja a zajokat, de hangos környezetben bőven elég ahhoz, hogy minimálisra csökkentse a külső zajokat és a saját zenédre koncentrálhass. Ellenben egy picit a hangminőséget is befolyásolja negatív irányba. Egy kicsit kevésbé érzem tisztának ANC-t bekapcsolva, de egyébként így sem vészes egyáltalán, és ezen az árszinten inkább jónak mondható a zajkioltása. A mikrofonnak is van zajszűrése, 2 mikrofonos AI zajszűrést alkalmaz, amivel azt reklámozzák, hogy 9 méter/másodperces szelet még ki tud szűrni a telefonbeszélgetések során. Itt most mennek az autók a háttérben, itt vagyok a belvárosban, és a szél is fúj, és a mikrofont azt így hallja a beszélgető partnered hívás közben. Kényelem szempontjából nincsen semmi különlegesség, nekem a gyári MS szilikonharangokkal
teljesen jó az illeszkedés, és nem mozognak a fülemben, akkor sem esnek ki, hogyha rázom a fejem vagy sportolok, de mint mutattam, van hozzá SS és LS méretű gumiharang is. Pillekönnyűek a fülesek, 5 grammot nyomnak, így nem igazán érezni a füledben őket, hosszú órákon keresztül sem kényelmetlenek. A kezelésük koppintással történhet, nincsen összecsípés, így ez egy ilyen szó-szó megoldás, nem a legintuitívabb. Nincsen simogatás sem, csak koppintásra reagál, 1, 2 vagy 3 koppintás vagy nyomvatartás, amiket fel tud ismerni. Hangvisszajelzést kapunk a gesztusok után, de egy dupla vagy tripla koppintás nem mindig sikerül, így a kezelés nem a legjobb így. Ellenben mind a bal, mind a jobboldali füles külön-külön konfigurálható, hogy mit csináljanak az érintésekre. Mutatom is az appot és a füles funkcióit. Az app kezdőképernyőjén láthatod a fülesed, illetve a töltöttségi szinteket. Alatta a zajszűrés van, átengedés, zajszűrés és kikapcsolt mód van, illetve az átengedés és a zajszűrés mértéke is állítható 3 lépcsőben. Alatta egy kis reklámot láthatunk, hogy válts be az ingyenes Spotify Premiumot, és jönnek a beállítások. A gesztusok menüpontban lehet beállítani, amiről már beszéltem, hogy a jobb és a baloldali füles mit csináljon 1, 2 vagy 3 koppintásra vagy hosszannyomásra. Az Audio Effects menüpontban lehet ki- és bekapcsolni a térhatást, vagy hangprofilok közül választani, vagy sajátot készíteni. A további beállításokban lehet bekapcsolni a viselésérzékelést, itt lehet tesztelni az illeszkedést a füledben, vagy be lehet a duális kapcsolatot is állítani, hogyha egyszerre több eszközzel használnád a fülest. Van lehetőség a telefonhívások automatikus felvételére is, vagy átnevezni a fülhallgatóid. A következő menüpont arra szolgál, hogy hangot játszanak le, hogyha esetleg nem találod őket, így könnyebben megtalálod, hogyha kupi van. A szoftverfrissítés menüpont pedig értelemszerű, gondolom. Az alatta levő gomb pedig egy digitális kézikönyvet hoz be, alatta pedig a gyakran ismételt kérdések, a legalsó menüpont pedig a sorozatszámot adja meg. Hogyha felmerül bennetek a kérdés, hogy van-e magyar nyelv, nincs, ez az app angolul beszél. Üzemidőben eléggé király a Redmi Buds 6. 10 óra üzemidőt reklámoznak egyetlen feltöltéssel, hogyha a zajszűrés ki van kapcsolva, és összesen 42 órát tokkal együtt, ami remek érték. Én zajszűréssel használtam, és úgy satszolom, hogy ilyen 6,5-7 órát tud egyetlen feltöltéssel, ami még így is remek, és még hosszabb repülőutak is mennek egy töltéssel. Ha pedig berakod a tokba, a gyors töltés segítségével 10 perc alatt 4 óra zenehallgatást tesz lehetővé, egyébként 25 perc alatt töltődnek fel teljesen. A tok az pedig vezeték nélkül nem, csak USB-C porton keresztül tölthető. Az összegzés egyszerű, ugyanis 20 000 forintért jó hangminőséget és üzemidőt kapsz a Redmi Buds 6 személyében. A kialakítás olyan, mint egy AirPods, könnyűek is, szóval a kényelem szuper, nem fog rá panaszkodni senki, aki hozzá van szokva az agybadugós fülesekhez. A zajszűrés működik, de nem olyan erősen, mint egy jóval drágább fülesnél, de legalább van. Ami nekem a legkevésbé tetszett, az a gesztusvezérlés, a koppintásokkal, az összecsípés sokkal jobban működne, de az nincsen. Igazából ez a fő negatívum, illetve a nagyobb késleltetési idő a játékoknál. De szerintem ezeket bőven ellensúlyozza a hangminőség, valamint az üzemidő, illetve az ára. A Redmi Buds 6 teszt alapján bátran kijelentem, hogy 20 000 forintért is lehet venni kiváló fülhallgatót, ami nem marad el olyan sokkal a hangminőségben egy nála akár sokszor annyiba kerülőtől. Van valakinek egyébként ilyenje? Neked mi a véleményed róla? Írd meg kommentben. A megtekintést köszönöm szépen, hogyha tetszett a videó, akkor kérlek dobj rá egy lájkot, és iratkozz fel, hogy ne maradj le a következő tech videókról sem. Köszönöm szépen még egyszer, és viszlát a következő videóban. Ciao.